hatalmas nagy tapssal, és szeretettel köszöntsük Vas Karinát! Motto 1. Sosem szerettem nálad jobban senkit. Motto 2. Sajnálom, hogy nem tudtalak eléggé szeretni. Eleinte akkora voltál, mint a körmöm. Vagy jóval kisebb. Nem tudom pontosan. De csak pár hétnek kellett eltelnie, hogy olyan legyél, mint ez a két egymást követő szó között. A lábaid és a kezeid sem kezdtek kifejlődni még, így bármennyire is akartál, nem tudtál tovább belém kapaszkodni. A nevem Karina. A tiéd Bazil, Hunor vagy András lett volna, Lia vagy Lea, Zoé, Jente, Janka, Kende. Már hónapok óta élnél egy burokban, bár igazából egy percig sem éltél igazán. Édesem, ha tudtam volna, hogy ennyire tud fájni a hiány. Ha tudtam volna, hogy szavakat adnak a számba, hogy mennyit ér egy élet, hogy tényleg nem is fájna, ha mellém állt volna valaki, ha megkocogtatja a vállam, hogyha elmondhatom bárkinek, hogyha, hát ha, a neved András lett volna. Andris, éveket adtam volna neked, de már csak távolról nézlek. Felnőttünk egymás előtt. Észre sem vetted, hogy bámultam titokban. Fel sem merült benned, hogy mindennek az oka az, hogy vagy. Bálint, minden ritmus a testemben belőled fakad, és lehet erre már tényleg nincsenek szavak, de hallgasd. Olyan üres a test, amilyen üresek a számból a szavak, amióta nem hallom a beszédet. A neved Kristóf lett volna, bár sosem lettél volna igazán ő, mert ha ő Ádám és én Éva az oldalbordájából, akkor inkább egyenek meg a férgek. A nevem Lilit, a neved Ádám. Egyenlőek vagyunk, látod, neked mégis egy szavadba kerül, hogy nőből egyből kígyóvá váljak. A hangjaim a tiédek. A szavaim, az összes a tiéd. A szavaimból épülsz fel. A hangjaimból, a klisékből, amiket mondok. A feminizmusom vagy. A soha meg nem született lányom bátorsága. A soha meg nem született fiam ereje. Te vagy az, akit mindig szeretek. Mégsem kelhetek sohasem melletted. A napsütésre ébredés vagy. A láz a szemekben, amikor tényleg annyira akarod, hogy majd belehalsz. Ezek a mondatok a tiéd. Ez a test a tiéd. Mert te meghaltál azért, hogy én éljek. Köszönöm szépen!